Nemzeti Park Magyarország negyedik, 1985-ben alapított nemzeti parkja. Ez volt az első olyan nemzeti park az országban, amely kimondottan a geológiai értékek, a vidék, felszíni karsz jelenségei és a híres cseppkőbarlangok védelmére alakult meg. Mindazonáltal tekintélyes mennyiségű védett növény- és állatfaj is előfordult területén. A nemzeti park a Sajó és a Hernád folyó között 20.170 hektár területen helyezkedik el az Aggteleki karston, a Gömör-Tornai karszt magyarországi részén. A környék földtani fejlődés történetét a földtörténeti óidő paleozoikum végétől a késői permtől kb. 250 millió éve követhetjük nyomon. A Gömör-Tornai karszt az egész földön egyedülálló, mintegy 1200 barlang ismeretes a területén. Ebből 273 Magyarországon az Aggteleki Nemzeti Park határain belül nyílik, melyek közül 23 fokozottan védett. A barlangok is rendkívüli sokféleséget mutatnak. Vannak köztük aktív, patakos, függőleges és hasadékos aknabarlangok, illetve zsombolyok. Az egyes barlangokban két fő cseppkőfajta figyelhető meg. Az egyik a sztalaktit, más néven függőcseppkő. A barlangi kiválások leggyakoribb és legközismertebb típusa. A másik nagy cseppkőfajta a sztalagmit, más néven állócseppkő. A lehulló vízesésekből kiváló, függőlegesen felfele álló, domború aljú képződmény. Mérete és alakja a csepegés intenzitásától és az esés magasságától függ. Mi is tulajdonképpen a cseppkő? Szakszerűen úgy fogalmazhatjuk, hogy a karsztbarlangban előforduló, csepegő szivárgó vízből kivált, réteges szerkezetű kalcit módosulat. Tehát a cseppkő a kálciumkarbonátból álló ásvány, különlegesen kiváló, sokféle formában megjelenő változata. A cseppkőképződés úgy tűnik valóban nagyon egyszerű folyamat, de a szakemberek közt alig van olyan, akinek a véleménye egyezne a másikéval. Emberi mértékekkel mérve valóban lassan nőnek ezek az ásványok, de a legnagyobb hazaiak élettartama sem haladja meg a 20-30 ezer évet. Ezért nem szabad kezünkkel érintenünk, nehogy a bőrünkről rátapadó zsiradékkal megakadályozzuk a további lassú képződését. A cseppkövek egyik legfeltűnőbb jellegzetessége a színük sokfélesége. Ezért kell óvnunk a cseppköveket, nehogy a cigarettafüstje vagy egyéb szennyeződések bepiszkítsák a cseppköveket.